59 év, annyi emlék, annyi út. Nevetés a házban, halk-e esti hangú múlt. Misi volt a név, amit szívben őrizünk. Egy apa, egy férj, kit sosem felejtünk. Hiányzol most is, minden nap, mindenhol. A csend beszél, ahol a hangod volt. Melinda Zsolti, Alica Belú, Évike és feleséged. Alica mindjárt szól ma téged. Erős voltál, mégis gyengéd szív lakott benned. Tanítottál élni, szeretni, hinni.